Kicsik és nagyok egyaránt lelkesen érdeklődtek a kínai lampion ünnep iránt. Az ikonikus lámpásokat nem csak megnézni, hanem elkészíteni is lehetett, de az első ránézésre nem könnyű betűk írásával is meg lehetett próbálkozni, épp úgy, mint az evőpálcikával. Otthon van ilyen pálcám, és már ettem vele tésztát, meg minden, de hát ment meg minden, de ilyen pingponglabdát nehéz átrakni, mert mindig kicsúszik. A kínai lampion ünnep a fény az új esztendő megérkezésének ünnepe, melyet a kínai új év 15. napján tartanak. A tavasz beköszöntével piros színű lámpások árasztják el az utcákat Kína szerte. Nálunk ez mindig egy központilag szervezett esemény. A városban mindenütt gyönyörű piros lampionokat állítanak, amely az egységet, az összetartozást szimbolizálja. És a kínai új év ünnepség sorozatát az elmaradhatatlan tűzijáték zárja. A Konfuciusz Intézet a jeles kínai ünnepekkor igyekszik megismertetni a távol-keleti ország kultúráját, a nyelvet pedig már egyre több helyen lehet elsajátítani Szegeden is. Lehet nálunk kínaiul tanulni, egyre gyarapodnak a kínai nyelvtanfolyamaink, illetve egyre több helyen tanítunk kínaiul. Örömmel szeretném elmondani, hogy például szeptembertől már a Rókusi Általános Iskolában is megnyílik a kínai nyelvoktatás, úgyhogy akik oda járnak, figyeljenek minket, hamarosan különböző izgalmas programok veszik kezdetüket. Idén ünneplik a kínai és magyar diplomáciai kapcsolatok 70. évfordulóját. Ez alkalomból márciusban kiállítás nyílik Szegeden is.